Sziasztok! Ez itt a Kozmó őszi podcast sorozata, amiben hétről hétre érdekes témákat dolgozunk fel a saját szakmai területünkről. Én Németh Tamás vagyok. A mai alkalommal arról fogunk beszélgetni, hogy hogyan lesz bukott projektből sikeres projekt. Azt gondolom, hogy egy nagyon érdekes téma, és gyakorlatilag a hétköznapjainkban rendszeresen szembejövő kérdés, és nem is biztos, hogy jól meg lehet válaszolni, de azt gondolom, hogy ma egy érvényes kísérletet fogunk tudni tenni. Beszélgető partnereim Kocka Vivien és Fülöp Gábor. Kérlek, mutatkozzatok be, Vivien. Sziasztok, Kocka Vivien vagyok, és 4 éve dolgozom a Kozmónál, mint projektmenedzser. Egyébként projektmenedzsmenttel nagyjából 7,5 éve foglalkozom. Előtte nagyon sok minden mást is csináltam, foglalkoztam adótanácsadással, vámtanácsadással egy Big Four-nál, viszont mindig éreztem, hogy nagyon szeretek tervezni, szervezni, ezért sodródtam a projektmenedzsment területe felé, és a Kozmónál pedig egyébként ERP bevezetéseket koordinálok, end-to-end projekteket az elejétől végéig magyar és nemzetközi piacon is. Köszönöm szépen, Gábor, rólad mit kell tudnunk? Sziasztok, én Fülöp Gábor vagyok, én a Kozmo Consult Kft-nek a Business Central üzletágának a vezetője vagyok. Korábban én is projektmenedzserként dolgoztam már a Kozmónál, 6 éve vagyok a cégnél, és egyébként olyan szerencsés helyzetben vagyok, hogy én egyébként végigéltem így a különböző szerepköröket a projektek során. Igazából kulcsfelhasználói szerepkörbe kezdtem annó egy gyártócégnél, aztán konzulens lettem pár évig, majd projektmenedzser, és most már ebben az üzletágvezető szerepben szponzorként ülhetek bent ezeken a projektirányító bizottsági üléseken. Örülök ennek a témának nagyon, hogy most körbejárjuk, hogy mitől lesz sikeres egy projekt. Szerintem, ha emelünk a részletekbe, akkor folyamatában tudunk rajta majd végigmenni. Tökéletes, azt gondolom, hogy lesz miről beszélgetnünk. Mi is az apropója a beszélgetésünknek? Nagyon gyakran találkozunk azzal a piacunkon, hogy hallunk egy projektről, hogy ez egy sikeres, vagy egy kevésbé sikeres, vagy ne adj Isten, egy bukott projekt volt. Ugyanakkor nagyon nehéz eldönteni azt, hogy mitől lesz egy projekt sikeres, vagy kevésbé sikeres, vagy bukott projekt, és azt gondolom, hogy ezt kellene körbejárnunk, úgyhogy indítanék egy viszonylag általános kérdéssel, hogy véleményetek szerint mitől lesz jó egy projekt? Most fogjuk elárulni a hétpecsétes titkot. Igen. $1 millió kérdés. Szerintem ennek nagyon-nagyon sok aspektusa van, hogy mitől jó egy projekt. Én, mint projektmenedzser, akkor tartok egy projektet jónak, hogyha a kommunikáció megfelelően működik a bevezető partner és az ügyfél között, illetve ki tud alakulni egy bizalom, nyilván hivatalos keretek között, de én akkor tartok jónak egy projektet, hogyha egy olyan viszony alakul ki köztünk és az ügyfél között, hogy adott esetben azt is meg tudjuk beszélni, hogyha valami nem jól működik egy projekten, ugyanakkor azt is, hogyha valami pedig jól működik. Nekem ez a 2 dolog, aminek működnie kell. Nyilván kell, hogy a projekten mind ügyfél oldalról, mind bevezető cég oldaláról rendelkezésre álljon egy jó szakmai gárda, akik nem ijednek meg a kihívásoktól, akik olyan feladatokat is el tudnak látni adott esetben, amivel még eddig nem találkoztak. Gábor, a te szemszögedből? Igen, én kicsit így visszakanyarodnék az elejére, hogy ha klasszikusan veszem a példát, hogy mitől sikeres a projekt, akkor ugye van 3 alappillérünk, akkor a minőség. Nagyon fontos, hogy szakmai minőség az rendben legyen, tehát amit leszállítunk, fejlesztendő akár, vagy amit leoktatunk, standard funkcionalitás. Ugye elsők között a minőséget említeném, aztán természetesen van egy határidőnk, tehát hogyha megszabjuk, hogy ezt a partnerünk meddig szeretné bevezetni ezt, milyen élesindulási dátummal, hogyan tervezte ezt az ütemezést a saját életében, akkor ezzel is találkozzunk, tehát a terveinknek megfelelően haladjon, illetve tehát van egy budget, azért azt se felejtsük el, hogy az elején meghatározunk egy szkópot, mellé teszünk egy budgetet, és hát nagyon fontos nyilván a partnerünk számára, hogy ezekkel találkozzunk, és aztán hát pedig a sikert, az pedig a Vivi által említettekkel biztosan el fog tudni érni, tehát hogy kialakul egy ilyen kommunikáció a 2 fél között. Azt hiszem, most még itt fogjuk boncolgatni, hogy milyen konkrét sikerkritériumokat tudunk megjelölni, akár egy projektnél milyen softabb sikerkritériumok vannak. Igazából azt gondolom, hogy a
partnereink oldaláról, a vezetőségről sokszor megnyilvánul az, hogy mik azok a konkrét célok, amit szeretnének elérni, de minél többet beszélgetünk velük, annál jobban kibontakozik az, hogy milyen digitalizációs céljaik vannak, nem csak következő 1-2 évben gondolkodnak, hanem 5-10 évben, és akkor ahhoz igyekszünk hozzáilleszteni a mi megoldásainkat és tapasztalatunkat. Említettél egy fontos alapkövet, ez pedig a scope. Van-e mindig scope, illetve hogy áll elő a scope? Azt gondolom, hogy ez az egyik legfontosabb kiindulási alapunk. Ezt ti hogy látjátok? Mik az ezzel kapcsolatos kihívások egy projekten? Egy projekten szerintem mindig kell, hogy legyen scope, mindig tisztában kell lennünk azzal, hogy pontosan mi az elvégzendő feladat, és mik az ügyféloldali elvárások. Ezt leginkább ugye azzal tudjuk biztosítani egy projekt során, hogyha már a projekt elején egy koncepciótervezési fázissal indítunk. Ehhez mi általában ragaszkodni szoktunk, mint bevezető cég. Az már egy másik kérdés, hogy az ügyfél oldalról van-e mindig erre nyitottság, illetve rendelkezésre áll-e az a bizonyos budget, amit ugye Gábor említett. Az a jó, hogyha ez a koncepciótervezési fázis úgy megy végig, hogy ennek lesz egy eredményterméke a végén, amiből kiindulhatunk ugye a bevezetés során, és az is nagyon fontos, hogy a másik oldalon, tehát ügyfél oldalon olyan kulcsfelhasználói gárda üljön ott a koncepciótervezés során, akik ismerik a folyamatokat, tisztában vannak azzal, hogy ki miért felelős, és ezt tolmácsolni is tudják felénk. Tehát át tudják adni azt, hogy ők igazából mit várnak a projektől, mivel foglalkoznak, és miért fontos nekik az, hogy egy stabil rendszert vezessenek be. Tehát kellenek jó szakemberek is, nyilván mindkét oldalról, ez is egy sikerkritérium tulajdonképpen, illetve jól meghatározott célok. Általában egy ilyen projektet nem önmagáért szoktunk elkezdeni, hanem valamilyen magasztosabb üzleti cél elérése érdekében, és nyilván ezeknek az összessége kell ahhoz, hogy arról beszélhessünk, hogy megalapítottunk egy projektet, és aztán el is tudjuk kezdeni. Milyen szerepeket láttok egy projekten, amiket ki kell jelölni, vagy fel kell venni, hogy végig tudjon menni egy ilyen projekt? Hát amit Vivi említett, hogy már a koncepció tervezés alatt a megfelelő kulcsfelhasználói kör, vagy a szakértői kör a túloldalon megjelenjen, az azért nagyon fontos, mert lesz egy magja az egész csapatnak, egy szakmai csapat. A mi oldalunkról ez jellemzően konzulensek, architekti szerepkör, vagy vezető, fejlesztő, aki részt vesz ezekben a kezdeti felmérési beszélgetésekben, a túloldalon szakmai vezetők, területvezetők általában, akik ebben részt vesznek, akik a legjobban a saját folyamataikkal tisztában vannak. És miután, ha most kiindulunk a felmérésből, lezárul ez a kezdeti kisebb projekt, utána belevágunk egy nagy bevezetésbe, akkor ott a klasszikus szerepek azért nagyon hasznosak, tehát hogyha megvan egy szakmai csapat, van egy projektvezetői réteg, adott esetben van egy belső vagy külső tanácsadói réteg, majd van egy tulajdonosi ügyvezetői, tehát egy felsővezetői réteg. Szponzori réteg, akkor megvalósulhat az, hogy a szakma csak a saját szakmai dolgával foglalkozik, bármi probléma van a budgettel, a minőséggel, a bármilyen eltéréssel, akkor azt tudják eszkalálni egy magasabb szintre, és ők csak azzal tudnak foglalkozni, ami az ő szakmai szkópjuk, feladatuk. Ez nagyon fontos, hogy el tudjon különülni, ha ezek összemosódnak, akkor abból már később problémák vannak, csúszások vannak, feszültség van egy ilyen közös munka során. Tehát az ideális állapot az, hogyha ezek a szerepek be vannak töltve, na de ahogy említetted, előfordulhat, hogy anomália van, tehát nincs mondjuk egy szerepkör egyáltalán a projektben, vagy nincs jól feltöltve. Ilyenkor mi van? Mit tudunk tenni, ha mondjuk nem megfelelő kulcsfelhasználókat sikerült összeválogatni, vagy a projektvezetés nem elég gyakorlott, és még természetesen sorolhatnám. Igen, tehát ahogy előbb is említettük, nagyon fontos az, hogy minden szerepre megfelelő ügyféloldali személyeket jelöljünk ki, és ez is egy sikerkritérium, tehát ezt tudatni kell az Tudjuk ügyféllel. segíteni az ügyfeleket ebben, hogy álljon össze egy csapat? Abszolút, tehát ezt már a projekt elején tudjuk feléjük jelezni, hogy ez az egyik legfontosabb sikerkritérium, hogy ott legyenek azok az emberek, akiknek ott kell lenniük. Hogyha ez nem valósul meg, akkor ezt azért már a projekt elején is szoktuk érezni, ezt azonnal lehet eszkalálni magasabb szintre, akár a menedzsment szintjére, akár projektszponzori szintre, aki ebben megfelelő lépéseket tud nyilván tenni, hogy ez változzon. Illetve az is elő szokott fordulni ügyfél oldalon, hogyha
ezekre a szerepkörökre nem tudnak személyeket kijelölni, akkor külső partner segítségét vonják be. Nyilván ez a helyzet lehet bizonyos esetben szerencsés, bizonyos esetben nem annyira szerencsés a mi szempontunkból. Itt külső projektmenedzsmentről, vagy külső minőségbiztosításról beszélünk elsősorban, vagy mindkettőről, vagy bármelyikről? Beszélhetünk mindkettőről egyébként. Az ritkább, hogy külsős szakmai embert vonnak be, de például előfordulhat az, hogy a cégnek, a vállalatnak van egy erős gyártásfókuszú profilja, de például a könyvelés az egy kihelyezett könyvelés valamilyen külső könyvelőcég által, és akkor nyilván nem a saját berkeikből jön az a szakmai ember, hanem egy kvázi külsős, aki a pénzügyi területet vonja össze. Szerintem jellemzőbb az, hogy külsős projektmenedzser, vagy esetleg egy olyan tanácsadó, aki kívülről átlátja, így a magasabb szinten látja átlátja alakulását. Szerintem ezt szimbiózisban kell csinálni, tehát ő úgy fogja átlátni, hogy mi is átlátjuk, és nagyon fókuszálni kell arra, hogy ne, szerintem, nekem az a véleményem, hogy ne abba a szerepbe helyezkedjen, hogy ő csak azt a követ fújja, amit mondjuk a mi partnerünk szeretne, mert akkor nagyon egyoldalú lesz a projekt, az nem attól lesz sikeres, hogy valamit egyoldalúan képviselünk benne, hanem hogyha mindannyian átgondoljuk, hogy az, amit szeretnénk bevezetni, amit szeretnénk lefejleszteni, annak van-e értelme, hosszú távú célja, vagy csak egy nice to have-ről beszélünk, és akkor azt mindenképpen meg kell valósítani, hogy a képernyőn így tűnjön. Ezekben sok a tapasztalatunk, hogy tudunk ilyenkor közbeszólni az ügyfeleinknek, hogy hosszú távon erre nincs szükség. Most érezzük, hogy nekik ez egy kritikus pont, de beszéljünk róla, hadd világítsuk meg másik szemszögből is. Világos, egy örök kérdés a mi szakmánkban, hogy ki minőségbiztosítja a minőségbiztosítót, és itt át is vezetnék ezen a ponton egy másik nagyon fontos sikerkritériumra. Ugye az elméleti keretekről már beszélgettünk, meg hogy mit tud adni egy módszertan, illetve az azokba foglalt szerepkörök és a szerepkörök feltöltése egy projektnek, de arról nem beszéltünk még, hogy az együttműködésnek mi a jelentősége, tehát itt emberek dolgoznak emberekkel, és nagyon fontos, hogy megtalálják a közös hangot, hiszen problémákat adott esetben feldolgozni, felvetni, aztán megoldani akkor tudunk, hogyha jól tudunk együtt dolgozni, ismerjük egymás gondolkodását. Ebből, hogy ebben a témában ti mit láttok így a gyakorlatban? Ugye egy bevezetési projekt esetében azért egy minimum fél éves időtávról beszélünk, de általában azért ez még fél évnél is sokkal több időt szokott igénybe venni a projekt kezdetétől a végéig, ami a gyakorlatban azt jelenti, hogy ahogy elindul a projekt, mi az ügyféllel napi kapcsolatban vagyunk. Vagy én projektmenedzsment oldalról, vagy adott esetben a konzulensek, tehát ez egy annyira fluid viszony kell, hogy legyen, hogy közösen tudjunk minden nap újra tervezni, hogyha szükséges, közösen tudjuk értékelni az eredményeket, hogyha szükséges. A kommunikációt már említettem, hogy nagyon-nagyon fontos, ezt szerintem azzal lehet például biztosítani, hogyha rendszeresen vannak státuszmeetingek, rendszeresen vannak vezetői egyeztetések, mindenki, aki a projektben részt vesz, tudja, hogy áll a projekt, ismeri a státuszát, és azt is tudja, hogyha adott esetben felmerül bármilyen rizikófaktor, bármilyen kihívás, amit közösen meg kell oldanunk. Nálam a kulcs tényleg egyébként a kommunikációban rejlik, de nyilván nagyon fontos, hogy a problémákat is adott esetben feltárjuk, hogyha arra van szükség, és ne csak arról beszélgessünk, hogy mi működik jól. Amit Vivi említett, szerintem az a rész az nagyon fontos, hogy kommunikációról beszélünk, de igazából a háttérben egy nagyon erős módszertan, meg egy ütemezés húzódik meg. Milyen időközönként, miről beszélgessünk, mit vigyünk be egy projektirányító bizottsági ülésre. Vigyünk egy olyan táblázatot, amiben a riskeket soroljuk az elejétől. Vannak benne softabb riskek, vannak benne keményebb kihívások, amik később jelentenek majd a projekt lefolyása során problémát, és rögtön a kezdetektől felhívjuk rá a figyelmet. Nyilván ez az egész kommunikációval meg van támogatva, de az, hogy egy erős módszertan szerint tudjuk vezetni ezeket a bevezetéseket, ez szintén a sikerkritériumoknak a része, hogy legyen egy ilyen, ami egy ilyen alapot ad a közös munkához. Itt a projektirányító bizottság ülést emlegettem, de nyilván vannak belső státuszok, tehát folyik egy belső munka, hogyan haladunk az oktatásokkal, a tematika megfelelő-e, az aktivitás ezeken az alkalmakon ott tart-e minőségében, amit szeretnénk.
hol állunk az egész ütemterv szempontjából, ugye egy ilyen projektet azért szakaszokra bontunk, tudjuk, hogy annak a szakasznak mi a célja. Egy projekt irányító bizottságülésen már a jövőről is beszélgetünk, felkészítjük a felsővezetőket arra, hogy mi fog következni utána. Összetett, nagyon szép feladat, és mindez megtámogatva rengeteg kommunikációval. Talán egy nagyon fontos pontja ezeknek a kommunikációs platformoknak az őszinte kommunikáció és az őszinteség. Nyilván fontos, hogy beszéljünk az esetleg jövőben felmerülő problémákról, illetve ezek potenciális elkerülési lehetőségeiről, de az is nagyon fontos, hogy beszéljünk a sikerekről, és ezt is tegyük ki ezeken a meetingeken, hogy erősítsük a csapategységet. Picit még félig visszakanyarodva az előző témához, a projektet ugye kick-off meetingekkel szoktuk indítani, és ott mindig felszoktunk villantani az ügyfélnek egy projekt életciklus görbét, amit én egyébként nagyon szeretek, ez tökéletesen bemutatja azt, hogy hogyan alakul a Kozmo oldali munkaterhelés adott esetben, hogyan alakul a projekt során az ügyfél oldali munkaterhelés, és mindehhez milyen stressz-szint társul. És azért ez a stressz-szint... Szokták szeretni? Nem annyira szokott egyébként óriási sikert aratni ez, de nagyon fontos szerintem, hogy felhívjuk a figyelmüket arra, hogy lehet, hogy ez nem lesz az életük legnyugodtabb időszaka, viszont a végén egy jól működő, stabil rendszert fognak kapni, hogyha minden úgy alakul, ahogy szeretnénk. És azzal is fontos, hogy tisztában legyenek, hogy az energiabefektetés az nem csak a mi részünkről kell, hogy megtörténjen, hanem az ő részükről is pontosan ugyanannyi munkát vesz igénybe egy projekt bevezetése, mint amennyit mi is befektetünk, és nyilván ezt a projekt elején elmondjuk, de ezt csak akkor fogják érezni, ha már együtt dolgozunk, ha már haladunk a végkifejlet felé. A projekt elején inkább mi végezzük a munka nagy részét, nyilván rengeteg technikai teendő van, adminisztratív lépések, amit meg kell tenni, viszont ahogy haladunk a megoldás felé, az éles indulások felé, ott pedig az ügyféloldali munkaterhelés nő meg. És néha ezt elég nehéz bevezető cég oldaláról is kezelni. Tehát Vivian, te Churchill idézetekkel operálsz a projektek elején, és egyszer csak eljutunk a Taylor Swift zene szövegekig is a végére? Próbálok nem kliséket robbantgatni, hanem fenntartani egy olyan egészséges légkört, ahol nyilván a stresszint mellett nem az lesz a végkifejlet, hogy elköszönünk egymástól, hanem mindenki boldog lesz a projekt végén. Értem. Igen, de egyébként erre egy kicsit ráfűzve azért a partner oldal is változott az utóbbi években. Azt gondolom, hogy most már a magyarországi cégek is túl vannak esetleg több bevezetésen, vannak tapasztalataik, hogy mit szeretnének máshogy csinálni. Ezt mi a scope változásában is látjuk, tehát most már kevésbé az az irány, hogy fejlesszünk szét nagyon rájuk szabva egy rendszert, hanem inkább maradjunk akkor a standard iránynál, és aztán egészítsük ki pár olyan dologgal, ami nekik a versenyelőnyt segítheti. És ugyanez a kommunikációban is most már kevésbé lepődnek meg azon, hogyha milyen őszintén kvázi berúgjuk az ajtót, és rögtön úgy kezdjük, van, hogy ez fájni fog. Igen, szinte van, aki örül neki, mondhatni, igen. Inkább megértik. Tehát szerintem az, amiről mondjuk 5-10 évvel ezelőtt mondjuk egy projektmenedzsmentről, mint szerepkör sokat kellett beszélni, miért fontos, most már az egész levezetése, vagy levezénylése miatt érzi a túloldal is, hogy valóban fontos szerepkör, és garancia talán arra, hogy ez megfelelően sikeres projekt legyen a végén. Természetesen függ attól, hogy milyen környezetbe érkezünk, ezeknek a kereteknek a működési hatékonysága. Jó, hogy említetted, hogy azért az elmúlt mondjuk 10-15 év nagyon sok tapasztalatot adott az ügyfél oldalnak is, tehát szinte mindenki egy ilyen-olyan projektben már részt vett és szerzett tapasztalatot, tehát a legtöbb esetben már nem arra kell érkeznünk, hogy zöldmezős beruházás abból a szempontból, hogy nem csinált még ilyet senki az adott cégben, ez nyilván nagy segítség a megvalósításban. Igen. Térjünk viszont rá a nehezebb részre. Mikor beszélünk arról, hogy nem sikeres egy projekt, vagy ne adj Isten, megbukott egy projekt, hogy lehet definiálni egy projektnek a sikertelenségét? Lehet definiálni? Szerintem egyébként ez egy viszonylag jól megfogható dolog. Tehát, hogyha valamilyen sikertényező nem teljesül, vagy megborul a projekten az a bizonyos balansz, amire végig törekszünk, akkor azt mondhatjuk, hogy
egy projekt nem teljes mértékben sikeres, hogyha ez a szint már olyan szintre eszkalálódik ez a hiány az ügyfélben, amikor már esetleg a jövőbeli együttműködés forog kockán, akkor kimondhatjuk, hogy egy projekt megbukott. Nyilván ennek is rengeteg aspektusa van, és nagyon sok szempontot kell figyelembe vennünk ilyenkor, de nálam ezek jelentik egy bukott projekt kritériumait. Igen, most szerintem szerencsés helyzetben vagyunk, mert egyébként olyan szintre fejlesztettük a módszertanunkat, a szakmai tudásunkat, hogy azért nálunk ez már ritkább. Kifejezetten bukott projektre nem is emlékszem az utóbbi évekből, mert ugye nálunk, vagy amikor azt mondjuk, hogy nagyon bukott egy projekt, az valószínűleg fizikálisan azt jelenti, hogy nem használja végül az ügyfél azt a rendszert, amit megálmodtunk közösen, amit szerettünk volna, ilyen nem fordult elő. Azt gondolom, hogy rész sikerek egyébként szinte mindig vannak, mert már ettől a munkától sokat fejlődik az ügyfél oldal is, tehát van egy meglévő profilja, most belevág valami teljesen másba, bár nem zöldmezős beruházást említettünk, de azért az Excel-es használatból egy integrált rendszer felé ellépni, ugye sok cég az életciklusában ott jár, hogy akkor ezt megugorja. Nem biztos, hogy kudarc az, hogy van egy első próbálkozása, ugye több tapasztalatból lesz aztán egy nagyon jó megvalósítás, és lehet, hogy ő akkor nem abban az évben fog kilőni a versenytársaihoz képest, hanem a következőben. És egyébként azt gondolom, hogy a kompromisszum az megvan bennünk is, tehát mi sikeres partnerekkel szeretnénk együtt dolgozni, ha valami nem jó irányba ment el, az őszinte beszélgetéseknek a legnagyobb teret szeretnénk adni, beszéljük át, hogy lesz az sokkal jobb, és szerintem ez az, amitől egyébként nem is dőlnek be igazán projektek, ha van, ami előrébb gördítse ezeket a kicsit megakadt projekteket. Egyébként ez még egy nagy veszély, hogy ha valami akadozva megy, az nyilván elnyúlik tőle a projekt, akkor az elnyúlás az nyilván költségekkel is jár, tehát az, hogy minél gördülékenyebben sikerül ezt fenntartani, annál kevésbé lesz bukásra ítélve az a projekt. Tehát, hogyha a scope, budget, határidő, szent háromságból valamelyik sérül, akkor már elindulhat egy olyan irányú gondolatmenet, hogy akkor ez a projekt nem sikeres. Nyilván attól is függ ez, hogy mit tűztünk ki célul, igen, amit el szeretnénk érni, aminek lehet, hogy alá lehet rendelni mondjuk a határidőt, mert hogy az üzleti előny kvázi nem számít, hogy 1 vagy 2 hónappal előbb pontosan, vagy később jön meg. Nyilván ezért is nehéz eldönteni, hogy mikor mondjuk azt a projektre, hogy nem jó irányba megy. Hogyan lehet kezelni, hogyha a szent háromságból bármelyik sérül? A projekt során nyilván ezek olyan dolgok, amik nem egy projekt vége felé, vagyis az éles indulás környékén derülnek ki, vagy hát szerencsés esetben nem akkor, hanem időközben már mondjuk a szkópon látszik, hogy elkezd úszkálni valamilyen irányba. Szerintem ilyen esetben mindig nagyon fontos, hogy készek legyünk újra tervezni. Van egy olyan módszertanunk, ami azért elég rugalmas. Általában az esetek nagy részében agilis módszertant követünk, tehát lehetőség van arra, hogy adott esetben átszervezzünk valamit. Előrébb hozzunk, hátrébb soroljunk, tehát nagyon fontos az, hogy tudjuk, hogy mit szükséges priorizálni, illetve az is nagyon fontos szerintem, hogy időben eszkaláljuk a problémákat. Hogyha azt látjuk, hogy nagyon kezd elmászni a szkóp, hogy egy olyan irányba tartunk, aminek nincs se eleje, se vége, nem tudjuk, hogy mi lesz a végkifejlet, merjünk odállni az ügyfél elé, és visszaterelni őket afelé, amit a koncepciótervezés során vagy a projekt elején megbeszéltünk. Egy a cél igazából. Mi is egy sikeres rendszert szeretnénk átadni, és az ügyfél is egy sikeres rendszert szeretne megkapni. Van egy keretrendszer, amit kitűztünk az elején, ahhoz ragaszkodnunk kell, és hogyha ettől bármilyen formában eltérünk, akkor valahogy vissza kell terelni az ügyfelet az eredeti megállapodás felé. Abszolút, és szerintem még annyival kiegészíthető, hogy nekünk nem az érdekünk, hogy itt ezt a szkópot ezt teljesen végtelenig bővítsük, tehát hogy megvan az a tapasztalat, hogy mivel jár ennek a működtetése, karbantartása. A Microsoft partnereként mi ugye szembesülünk azzal, hogy a felhős megoldásokra jönnek folyamatosan a frissítések. Most, hogyha van egy teljesen személyre szabott rendszer, akkor azzal van dolog folyamatosan minden egyes ilyen frissítéskor, bőven. Úgyhogy látjuk azt, hogy az évek során mi az, ami beállhat egy jó működésre, és tényleg egy gazdaságosan üzemeltethető működésre. Ez az egyik része, a másik pedig, hogy nagyon jó, hogyha az ügyfél
kulcsfelhasználói köre megfelelően működteti ezt a rendszert. Tehát a projekt eltart legalább fél évig, ahogy Vivi említette, ez alatt kiépül az a tudás az ügyfél oldalon, ami aztán működtetésre alkalmas lesz a kulcsfelhasználói réteg, és akkor egyre kevésbé van szükség külső segítségre. Nem az a mi célunk sem, hogy valamit szétfejlesztünk, és csak mindig mi tudjuk megmondani, hogy az hogyan jó. Mi azokon szeretnénk dolgozni, miután egy-egy megfogott projekt lezárult, hogy akkor mi legyen a következő, amitől ők még jobbak lesznek nekik is erre kellene az erőforrásukat fenntartani, és nekünk is. Ja, van egy gyakori tévhit a Microsoft vállalati alkalmazásaival kapcsolatban, amit én már külsős tanácsadótól is hallottam, hogy mondjuk a felhős megoldásai a Microsoftnak nem fejleszthetőek, hanem standard módon kell őket használni. Ugye nyilván ennek pont az ellenkezője az igaz, mind a földi, mind a felhős megoldások lényegében korlátlanul továbbfejleszthetőek, és pont ez okozza azt, hogy az álmoknak igazából nem szab határt a technológia, maximum a scope, a budget és az idő. Igen. Úgyhogy el tudnak szabadulni nyilván a gondolatok ezzel kapcsolatban, és a mi szerepünk többek között az, hogy megmutassuk az ügyfélnek, hogy természetesen fejleszthetünk tovább, de mivel jár ez a jövőre nézve, illetve magára a 3 alappillérre nézve. Így van, és egyébként a változáskezelés folyamata szerintem egy nagyon-nagyon fontos dolog. Nem arról van szó, hogy elindulunk egy szkóppal, és azt nem lehet adott esetben rugalmasan kezelni. Nyilván lehet, viszont az lehet, hogy azzal jár, hogy a határidőket újra kell tárgyalnunk, változni fog a scope, változni fog a budget, tehát plusz költségek merülnek fel adott esetben az ügyfélnél, de ezt is próbáljuk azért a gyakorlatban rugalmasan kezelni. Például egy nagyon jó példa erre az, hogy ha egy óriási szkóppal szembesülünk, ami nem biztos, hogy az ügyfél oldalnak elsőre befogadható lesz, akkor azt szoktuk mondani, hogy fázisoljunk. Tűzzünk ki projektfázisokat, jelöljünk ki olyan funkciókat, amik nagyon fontosak, amik kulcsfolyamatokhoz kapcsolódnak, és soroljunk hátrébb nice to have funkcióként olyan funkciókat, amik esetleg később is bevezetésre kerülnek. Ilyen szokott lenni például a reporting kérdésköre. Vannak standard reportok a rendszerben, viszont a Power BI megoldás segítségével már azért egy nagyon felhasználó barát felületen is létre tudunk hozni riportokat. Általában ezek kényelmi funkciók szoktak lenni az ügyfélnek, viszont szokták ezt szeretni, és úgy állnak hozzá, hogy esetleg majd egy későbbi projektfázisban szeretnék megvalósítani. Tehát a változás önmagában szerintem nem rossz, megfelelően kell ezt kezelni, mind bevezető cég oldalról, mind pedig ügyfél oldalról. És amit említette Vivi, az szerintem nagyon fontos az, hogy fázisoljunk, mert közben érik az egész használat, érik a rendszer is. Tehát kezdetben minden új, az új az mindig fáj, és akkor eltelik fél év, akkor már elkezdik működtetni a rendszert az ügyfél oldali kulcsfelhasználók, illetve végfelhasználók, és aztán eltelik akár még egy fél év, teljesen kiforrott a rendszer, véget ér egy garanciális időszak, nincsenek már bugok, és akkor kellene, hogy a tapasztalat alapján megnézzük, megvizsgáljuk, hogy mi az, ami még lendítene előre. Az elején amikor átgondoljuk egy fehér lapon, akkor nagyon sok ötlet lehet, de a használat közben sokkal jobb, hogyha jönnek. Tehát, hogy alapvetően ezt javasoljuk, hogy akkor inkább legyen egy sokkal standardebb-hez közeli alapszkóp, ezt ugorjuk meg együtt, álljunk át erre a rendszerre, és aztán fázisoljunk egy következő fázisban, újra fussunk fel már nagyon hozzáadott értékű fejlesztésekre. Többször említettétek a módszertant, mint a keretet, amiben mozgunk, amikor megvalósul egy ilyen projekt. Beszéljünk egy kicsit arról, hogy ennek mik az alapjai, illetve mit adnak hozzá egy projekthez, és miben segítenek bennünket, hogy elkerüljünk mondjuk egy rossz irányba menő projektet. Hogyan dolgozunk mi? Igen, van egy nagyon jól bevált módszertanunk, ami abszolút összhangban van a Microsoft által javasolt alappillérekkel, és tényleg csak így nagy vonalakban, anélkül, hogy bárkit hosszú szakmázással untatnék. A módszertan azért fontos, mert ad a projektnek egy alapvető menetrendet, egy keretrendszert, amit
mind a partnereknek, mind az ügyfeleknek ugye követni kell. Ennek egy nagyon-nagyon fontos része a tervezési szakasz, amivel indítjuk a projektet. Van egy koncepciótervünk, ami egy magas szintű tervezést jelent. Itt tényleg kijelöljük a fő csapásirányokat, megnézzük azt, hogy mi mentén szeretnénk tovább haladni, mik a fő folyamatok és funkciók, amiket le kell fednünk, és ezt a későbbiekben, a részletes tervezési szakaszban pedig sokkal bővebben kibontjuk. Újra átbeszélünk mindent az ügyféllel, és a részletes tervezési szakasz végére meg kell győződnünk arról, hogy minden információ a rendelkezésünkre áll ahhoz, hogy elkezdjük tulajdonképpen bevezetni a rendszert. Ezután foglalkozunk a fejlesztésekkel, minden projektet csomagokra bontunk, és ez azért is jó, mert nem egy nagy falatként kell befogadnia az ügyfél oldalnak a projektet, hanem a funkciókat csomagokban kapják meg, így sokkal inkább tudjuk biztosítani, hogy az a munka, amit átadunk, az egy tehát minőségbeli elvárásoknak is meg fog felelni, és ahogy haladunk az éles indulás felé, van egy stabilizációs szakasz, ahol lehetőség van arra, hogy adott esetben a bugokat kijavítsuk, stabilizáljuk a rendszert. Itt még arra is lehetőség van, nyilván az időkeretet figyelembe véve, hogy plusz funkciókat adjunk a rendszerhez, megvalósul a migráció, felkészítjük tulajdonképpen az ügyfelet és a rendszert a Go Live-ra, és a végcél, az utolsó szakasz, az pedig nyilván az éles indulás, ami, ha minden jól megy, akkor sikeresen megvalósul, és van még egy utókövetési szakasz is, ami szerintem nagyon fontos. Itt mindig van az ügyfeleknek lehetősége arra, hogy hosszú távon elköteleződjenek velünk, és segítsük őket a napi használatban, hiszen a bevezetés alatt ott vagyunk, de sokan tévesen azt hiszik, hogy utána mi kivonulunk a képből, eltűnünk, de ez nincs így. Tehát mindig van lehetőség arra, hogy hosszú távon is velünk maradjanak, és adott esetben bővítsük a rendszerüket, hogyha arra kerül a sor. Ahhoz, hogy elinduljon egy ilyen projekt, és belekapaszkodhassunk a módszertan adta keretekbe, meg kell alapoznunk, hogy egyáltalán mit fogunk majd betördelni a módszertanba, és aztán megvalósítani. Koncepciótervezésről, Gábor, tudnál-e néhány mondatot szólni, amit megalapozza ezt? Persze. A koncepciótervezés kapcsán mi mondhatni több csomaggal készülünk most már az ügyfeleinknek, ez kicsit ilyen leendő projektméret, komplexitás szempontjából fontos. Előfordulhat az, hogy elegendő egy pár napig beszélgetnünk egy tényleg nagyon standardhez közeli scope kapcsán, amikor megismerjük az ügyfelet, mit szeretnének, hogyan dolgoznak jelenleg, milyen folyamataik vannak, és hogyan szeretnének dolgozni a jövőben. És ha ez valóban úgy tűnik, hogy ez megmaradhat egy standardhez közeli, ez akkor egy kisebb koncepciótervezés történik. Amennyiben komplex, nagyobb vállalat, nagyobb, komplexebb folyamatok, akkor viszont egy nagyobb csomaggal azt gondolom, hogy sokkal részletesebben előállhat egy eredménytermékként egy úgynevezett fit gap lista, mi az, amiben a rendszer fit az ő folyamataikhoz, mi az, ami egy gapként tudunk beazonosítani. Nyilván ez azért is nagyon fontos, mert sokkal pontosabban tudunk tervezni a jövő kapcsán, hogyha egy ilyen nagyobb felmérést végzünk. Ennek lesz egy olyan eredménye, hogy az ajánlatunk sokkal részletesebb, lebontott, már az ütemezés is pontosan látjuk, hogy... Sőt, sok esetben az ajánlatadás egyik feltétele is, hogy lássuk a szkópot, és a szkópot, ami sok esetben hiányzik, akkor látjuk, hogyha van egy koncepciótervezésünk, ami most mindegy, hogy milyen részletezettségű, de már egy közös elmélyülés a jövőbeni igényekben. Abszolút. Egy kicsit belehozva azt, hogy hogyan tudunk adott esetben leszerződni a partnereinkkel, hogy tudunk egy fix áras ajánlatot tenni, vagy egy úgynevezett TNDM-est, amikor nem látjuk pontosan, hogy mivé fog fejlődni az adott funkció, vagy a folyamatot hogyan kell lefednünk. Nyilván ez minél jobban fel van valami mérve általunk, és annál pontosabb ajánlatot tudunk valóban adni. És egyébként egy kicsit visszatérve itt a koncepció tervezés mentén a jövőre nézve, a módszertanunk nem csak abból áll, hogy vannak szakaszaink egy projekten, hanem egyel beljebb lépve igazából információs csatornákat kijelölünk, hol fogunk egymással, milyen platformokon fogunk beszélgetni, milyen eredménytermékeket fogunk leszállítani, a koncepciótervnél egy fit gap lista adott esetben, vagy egy részletesebb leírás, és aztán a következőknél hogy fog kinézni egy oktatás, pontosan a migrációnak mik a lépései majd, amikor a Go Live-ra készülünk, és így egyre beljebb menve, ugye itt ez jól fel van töltve olyan biztos lépésekkel,
amiket ha nem hagyunk ki, akkor biztosan arra fogja kárhoztatni a projektet, hogy sikeres legyen. Koncepciótervezés kiválthatja-e a külső tanácsadást, vagy minőségbiztosítást? Én azt gondolom, hogy igen. Az a jó, hogyha egy külsős tanácsadónak segítő szerepe van a projekten. Hogyha megpróbálja tolmácsolni az ügyfél igényt felénk, és megpróbálja a mi igényünket továbbvinni az ügyfél oldal felé. Szerintem ez a szerencsés, és erre nem minden esetben van szükség, hogyha a megfelelő szerepkörök rendelkezésre állnak, és ki vannak jelölve. Amennyiben ezek nincsenek kijelölve, abban az esetben én el tudom képzelni azt, hogy egy külsős tanácsadónak van hozzáadott értéke egy projekten, de a koncepciótervezés kiválthatja a külsős tanácsadó szerepét az én tapasztalataim alapján. Igen, mert ott már, ha nagyon részletesen átbeszélünk mindent, akkor azért, és egy kicsit ott kialakul egy kémia, egy közös együtt gondolkodás, és egyre jobban tudunk részletekbe belemenni, akkor megvalósul az, ami egyébként a projekt során megvalósulna, hogy sokat beszélgetünk együtt, kitesszük őszintén az asztalra azt, ami probléma, azt, ami siker, és akkor már valóban minden szerepben van töltve, megfelelő a kommunikáció, és akkor én úgy gondolom, hogy akkor kiváltottunk egy plusz szerepet. Tehát a rövid válasz az, hogy igen. Igen. Végezetül, kicsit filozofikusabb vizekre vezve, csak hogy mi is kövessük a Churchill-től Taylor Swiftig vezető ívet, lehet-e egyértelműen kategorizálni jó és rossz projekt kategóriák szerint? Én azt gondolom, hogy minden projekten vannak nyilván nehézségek, minden projekt másért nehéz, más miatt nehéz, és sokszor azt a tényezőt sem hagyhatjuk ki a képből, hogy mi az ügyfélnek az előélete. Van, hogy egy olyan ügyféllel kell együtt dolgoznunk, akinek már van egy negatív tapasztalata egy előző bevezetés során, rengeteg pénzt beleölt egy rendszerbe, ami aztán nem működött, nem tudott az előző szolgáltatójával együttműködni, és bennük már van egy alapvető bizonytalansági faktor. Akkor ez lesz a nehézség. Ebből kell igazából egy olyan közös egészet alkotnunk a végén, ami mindkét fél számára elfogadható. Van olyan ügyfelünk, aki akkor átnőtt az elmúlt években, hogy most már igénye van arra, hogy a folyamatait egy integrált, zárt rendszerbe foglalja, viszont ők lehet, hogy nem annyira befogadóak erre, hiszen még eddig nem dolgoztak így, akkor ott ez lesz a nehézség. Vannak olyan ügyfeleink, ahol a folyamatok nagyon komplexek, ahol eddig mondjuk saját fejlesztésű rendszert használtak, viszont most már szeretnének áttérni egy Microsoftos rendszerre. Ott az lesz a nehézség, hogy őket egy zárt, komplex rendszerbe tereljük. Minden projekten más a nehézség. Szerintem az a fontos, hogy ezeket fel tudjuk tárni, és ezekre megoldást tudjunk együtt az ügyfelekkel keresni. Igen, talán a kihívásokat tudjuk jobban tipizálni, mint magát a projektet, amit látunk magunk előtt. Tehát az biztos, hogy ha látunk a kezdeteknél olyan jelet, amire fel kell hívni a figyelmet, már mi egymás között is, akkor ne felejtsük el. Régebben mondtuk, hogy akkor a vesén körül valami fájdalom megindul, hogyha úgy érezzük, hogy ez itt egy olyan pont, ami később gondot fog okozni. Szinte látjuk magunk előtt a timeline-t, hogy hogyan fogunk haladni a projekten, és hol fog gondot okozni az, amit most látunk. Ezeket tudjuk szerintem inkább tipizálni. Mi, mint bevezető cég, az a fontos, hogy mindig lássuk, hogy mi a következő lépés. Ezt nagyon sokszor beszéltük már régen is, hogy nekünk látnunk kell előre, hogy mi fog következni. Mi nem veszhetünk el az erdő sűrűjében, mi vagyunk azok, akiknek vezetni kell az ügyfelet, akkor is, hogyha jó dolog történik, és akkor is, hogyha nehézség. Vivien Gábor, köszönöm szépen a beszélgetést és az értékes gondolatokat. Nektek is köszönöm a figyelmet. Iratkozzatok fel a csatornánkra, hiszen további hasonló tartalmakat fogtok találni a Kozmo Konzulttól az őszi podcast sorozat kereteiben, és várunk benneteket vissza a következő hasonló podcaston. Sziasztok! Sziasztok! Sziasztok!